Szeretettel köszöntjük a kedves tévénézőket, innen Somogy-Vámosból, Krisna völgyből. Utazási irodánk, a Katerina Travel minden évben részt vesz a Krisna völgyi búcsúban. A búcsú mára egy igazi ökofesztiválán nőtte ki magát, a nyár legvidámabb egészségközpontú programja, amely minden év júliusában kerül megrendezésre. Egy 3 napos egyedülálló fesztivál hétvége, ami kicsiknek, nagyoknak izgalmasan mutatja be India színes világát. Krisna völgy egy 270 hektáros ökofalu, Fonyódtól mintegy 20 perc autóútra található, ahol jelenleg is több mint 150 szerzetes hívő él. Én azt gondolom, hogy ez Európának az egyik legnagyobb és talán legszebb ökofalva. Most éppen egyébként a 20. jubileumi Krisna völgyi búcsú zajlik, úgyhogy ezen a hétvégén több tízezren látogattak el hozzánk. Én azt gondolom, hogy Krisna völgy minden évszakban nagyon-nagyon szép, mégis így a turista szezonban tavasztól őszig a legérdekesebb, amikor zöld a táj, meg lehet tekinteni a tehenészetünket, ami nagyon-nagyon különleges Európában, hiszen ez nem simán egy tehenészet, hanem egy úgynevezett gosala, vagyis tehénvédelmi központ, ahol mi egyfajta szimbiózisban, egyfajta együttműködésben élünk a bocikkal, ők ugye a tejükkel táplálnak bennünket, mi pedig az életük végéig gondoskodunk róluk. Nagyon-nagyon szép a biokertészetünk, ami nem csak az, hogy nagy, hanem nagyon érdekes is, hiszen számos tájfajtát tartunk itt, ami máshol Magyarországon már nem felelhető, tehát egyfajta magbank Krisna völgy, illetve azt gondolom, hogy nagyon érdekes, hogy olyan fajtákat is termesztünk, mint mondjuk az amaránt, gabonát, vagy a karélát, olyan növényeket, amelyek máshol Magyarországon nem felelhetőek. Gasztronómiai szerelmeseinek is tudom ajánlani egyébként Krisna völgyet, hiszen általában a tradicionális indiai ízek mellett megjelenik a magyaros vegetáriánus konyha, illetve a simán mediterrán vegetáriánus ételek közül is kóstolhatnak. Nagyon-nagyon finom. Amikor fesztiválok vannak, akkor nagyon sokszor színpadi programmal várjuk a vendégeket, tánccal, zenével, ez minden reggel és minden este egyébként így zárul a Krisna hívőknek az élete énekkel és tánccal. Az egyszerű életvitel, illetve a magas szintű gondolkodás elvét képviseli. Ez úgy is megnyilvánul, hogy a Krisna hívőknek a házaikban például nagyon sok helyen nincsen áram, csak napelemeket használnak, illetve például van, aki kútvizet húz fel, vezetékes víz sincsen. Ez a fajta egyszerűség megnyilvánul abban is, hogy például fával fűtenek. Összességében azt mondhatjuk, hogy a természettel harmóniában, összhangban szeretnének élni. Nagyon-nagyon fontos, hiszen Krisna völgy az igazániból egy ökofalu, számunkra az önfenntartás. Igazából a 2015-ös év ráadásul nálunk a környezetvédelem éve, úgyhogy mind a közösségünkön belül, mind az emberek figyelmét szeretnénk arra felhívni, hogy nagyon-nagyon fontos a természettel való harmóniában élés, hiszen sohasem tudhatjuk, hogy meddig tart el bennünket, tehát egyfajta adok-kapok, baráti kölcsönös viszonyt kellene vele kiépítenünk. Krisna völgy már több mint 2 évtizede létezik. Amikor eredetileg idejöttek az első szerzetesek, akkor itt csak egy letarolt pusztaság, igazániból egy birka legelő volt, és az akkori polgármesternek, ha mondhatom azt, a segítségével sikerült ezt a területet az ő jóváhagyásával megszerezni, és hát azt gondolom, hogy itt a hívők nagyon-nagyon sokat dolgoztak, nagyon sok például itt a Vályogház, ugye maguk építették a saját kezükkel a templomépületet, ami ma a hitéletnek a középpontja. És ma már így 2 évtized után, így a 20. Krisna völgyi búcsúban azt mondhatom, hogy ez egy nagyon szép és rendezett terület lett. Itt bárki jön, vendégek nagyon-nagyon élvezik, nagyon-nagyon szeretik ezt a helyet, és ami még szintén nagyon jó, hogy egyébként eléggé közel van a Balaton, úgyhogy egy ilyen forró nyári napon, akkor akár egy ilyen kis strandolással vagy egy esti hajókázással össze lehet kötni a Krisna völgyi kirándulási programot.
A rendezvény kiemelkedő eseménye mindhárom napon a védikus indiai esküvő, amelyre a leendő párok minden kedves érdeklődőt szeretettel várnak. Mielőtt a házasulandók fellépnének a szertartás színpadára, meggyújtják az áldozati tüzet, melybe később felajánlásokat dobnak, hogy az ebből jövő áldásokkal szenteljék meg Frigyüket. A pár lelki tanítómestere is részt vesz az eseményen, hogy ő is áldását adja az ifjú párnak. A vőlegény miután megérkezett, izgatottan várja lefátyorozott jövendőbeliét, hogy gyönyörködhessen választottja szépségében. Ahogy megérkezik, 7-szer körbejárja leendő férjét, mely az iránta érzett tiszteletet mutatja, és azt, hogy mostantól neki adja életét. Majd a barátnők fellibbentik a fátlat, megmutatva egymásnak őket. A pár virágfüzért cserél, mely a kölcsönös segítés szimbóluma. Ekkor a férj az összetartozás jeleit festi fel mennyasszonyára, homlokára a piros pöttyöt, a bindit, hajának választékába pedig a piros csíkot, a szindúrt. A vőlegény egy új szárival is kedveskedik ajándékképpen. A lány apja is belép szereplőként a szertartás színpadára, megfogja a lánya kezét és belehelyezi a vőlegény kezébe, ezzel átadva neki a felelősséget, innentől kezdve neki kell gondoskodnia a lányáról apja helyett. A vőlegény anyja pedig összeköti őket a ruhájuknál fogva, és egész nap így maradnak, erősítvén köteléküket. A ruhákat ezután még egy évig összekötve hagyják, ezután 7 kört tesznek a tűz körül, mely szintén az egységüket növeli. A mennyasszony anyja, lánya jobb lábát ráteszi egy kőre, szimbolizálva szilárdságát, azaz, hogy őszinte és hű lesz férjéhez. Majd újra vőlegényével együtt 7 lépést tesznek a tűz mellett észak felé, mely jelenettel biztossá válik, hogy a házasság megköttetett. Közben mindketten erőért, gazdagságért és boldogságért imádkoznak. A szertartás ezen szakaszán már házas félként tekinthetnek egymásra. A férj még 7 felajánlást tesz a tűzbe a feleség jóléte és védelme érdekében, miközben a feleség a jobb vállát fogja. Majd a feleség ajándít a tűzbe a férj védelméért. A védikus kultúra alapjaihoz tartozik a tehénvédelem, a tehenekről való gondoskodás. Ezért mielőtt a násznép nekilát a lakomának, kilátogatnak a tehenészetbe, és először a teheneket etetik meg, áldásukat kérve. Utána következhet a család társaságában történő lakoma, melyen Krisnának felajánlott finom prasadamot, megszentelt ételt fogyaszthat mindenki. A búcsúba látogatók 2 napon, szombat és vasárnap is egész évben megtekinthetik az esküvői szertartást, mely az évek során az ide látogatók kedvenc programja lett, hiszen közösen élhetik át a komoly, meghitt pillanatokat az ifjú párral. Krisnavölgybe egyébként nem csak a búcsú ideje alatt érdemes ellátogatni, ez tradicionálisan mindig júliusnak a 3. hétvégéjén kerül megrendezésre, hanem ezen kívül, ahogy említettem, tavasztól őszig az egész idényben számos fesztiválprogrammal várjuk az érdeklődőket. Már az év elején nagyon érdekes a tehénkihajtó fesztiválunk, aztán májusban, amikor Krisnavölgy tényleg teljesen virágba borul, akkor a Virágfesztivál várja az érdeklődőket. A búcsú után augusztusban ünnepeljük az Úr Krisnának a születésnapját, Dzsammastamit, ez mindig augusztus vagy szeptember elején esedékes, és különböző gasztronómiai fesztiválokkal is várjuk mindig az érdeklődőket, ez például Karéla és Paradicsom Fesztivál, Biósütőtök Fesztivál októberben, és ami szintén egy régi tradíció, az az édességünnep, amikor ez általában október végén, novemberben esedékes, ez a Govardhan Puja ünnepsége, ilyenkor 2 tonna édességet készítenek a szerzetesek, és hát nem csak a fesztivál, hanem a fesztivál után a környező iskoláknak a gyermekeit is mindig vendégül látjuk, úgyhogy azt hiszem, hogy a gyerekeknek meg ez a kedvenc programjuk az év során. Amennyiben szeretné legalább egy kis időre letenni a hétköznapok gondjait, megállni a rohanásban és pihenni egy jót, akkor látogasson el erre a békés, nyugodt atmoszférájú helyre, ide, Krisnavölgybe. Az elbűvölően szép környezetben,
Változatos programjaival a búcsú minden korosztálynak maradandó élményt jelent. Aki nem elégszik meg az itt látott élménnyel, jöjjön el velünk a Krisna völgyi búcsúba, mi minden évben ott vagyunk.